Na kifagy, pont most kértem volna, hogy fagyjon ki a Cségó, úgyhogy mindegy. Ezen a második videó a csatornán, és ez itt a Cségó Fresh csapat. Egyedül vagyok már megint, de nem baj. Élvezzük Cúdet meccsel. Nem fogunk unatkozni, és most nem leszek olyan halk, ígérem. Hát akkor T vagy T elhárító. És remélem megint nem fogok annyira laggolni. Hát azért még kicsileg befut, de jobb. Nem is olyan laggos. Előzőhöz képest nem is olyan laggos. Én ezen a mappon annyit még nem játszottam, de legfőképp deathmatch-eztem. Mikor nem laggolna? Egyel kevesebb. Néhányszor belagolgat, néhányszor nem, mert most mással veszem. Miért nem halt bele? Na mindegy, nem baj, menjünk tovább, lesz ami lesz. És botokkal fogok játszani hardon. Remélem nem lesz olyan könnyű, csak hogy ne nézzetek engem noobnak. És beszereztem egy ilyen Sexy P2000 impulzust, amit Office-től kaptam igazából, úgyhogy hazudtam. Na de nem baj az, hát kedves volt, adott egy PP-t, amit C2.longon elfogadtam, és remélem nyertünk. Remélem ezt veszés közben nem annyira laggol, mert meg van nyitva 8000 ablak, úgyhogy megpróbálok mindjárt kicsit leállítgatni. Így, majd mindjárt leállítgatok. Most leállítom. Nem, ez... Na hát most leállítottam pár cuccot. Ó, Istenem! Mint azt ti is láthatjátok, mert ez nem csak a játékot veszi, mint a Flaps, hanem ez bármit vesz. Ó, szépen szétkaplak, nem baj, falon át kill. Na, most nem saggolok annyira. Szép hedes. Utolsó golyó bele a fejébe. Hú, laggolok, de nem annyira, mindegy. Nem ezzel foglalkozok. Hát most az is lenne a lényeg, hogy remélem nem 480p-be fogja itt nekem feltöltögetni a videót, mint az előző, de majd ezt ki fogom javítani. Valahogy ügyesen és okosan. Megoldom, esküszöm. És most megpróbálok kicsit többet beszélni, de mondjuk értelmes az, hogy a tyúk az állatkertbe rohangál. Tehát ez így okos dolog. Plusz 5 pontért. Vagy plusz 6-na. Már nem érzem magam jól. Miért érzem úgy, hogy amikor lövök, csak akkor laggol be?
Nem baj, remélem attól még ettől is élvezhető. Hangom az már csak nem laggol, meg csak nem lesz rossz minőségű. És most ne csodálkozzatok, hogyha fel alá rohangálok, ez azért van, hogy öljek. Most megpróbálom izgalmasra tenni a videót. Már befostam, hogy ez a enemy terrorista. Itt sincs senki. Hol lettek? De most itt... Aha, ott volt. Most nem fogok vele foglalkozni. Hú, 29 HP tudott összesen levinni! Ügyes gyerek vagy. Amikor jössz rám, akkor kell tölteni, nem máskor, most. Arra ma nem akartam rálérni, mert ez felesleges lett volna. Hát borzasztóan laggos. Értitek? Okozott sebzés 125, de nem halt bele. Nem baj, nem ezzel foglalkozok. Én most a gyerek a Vladimirt hátba tudnám kerülni, de én nem fogom. Valaki sniperozik. Rosszul hallottam. De most nem cserélem le. Itt van egy, akit le is lőttek. Azt mondom meg nekem, hogy miért laggolsz. Még így is. És amúgy a csatornán 100 feliratkozónál lesz live! Na, egyszerre 3. Tök jó. ...202 pont és alig van HP. Ó, hogy éreztem, hogy Hogy éreztem a trappot, már csak ezt kellett volna lelőni. Nem baj, de szép rántásos edes volt. Ez értelmes vonat volt. És tudom, hogy mögöttem is volt egy, de most direkt nem mentem rá. Nehogy meghalljak, azt itt húzzam az időt pár másodpercekkel. Itt az egyik pajtás. Miért nem szóltál, jöttem volna? Most beloptam volna. A kis noob. Úgy érzem, hogy itt az állatkertnek a kertjébe, állatkertnek a kertjébe laggolok annyira, mint az állat. Itt annyira nem, de mondjuk itt is, de inkább ezzel nem foglalkozok. De azzal itt is laggolok, és... Miért nem szólsz? Hát lerássolom, azért vagyok ember. Bocsánat, csak rám írnak. Várjatok. Én, bocs. Elméletileg egy 10 perces meccs van. Meccs lesz, de nem tudom, hogy mennyi az idő. Ennek az egyetlen darabnak örülök. Végre egyszer heden lőtte az egyik bot.
Itt volt a csipák. Ez kifeküdt, ez kifeküdt. Ezt megjegyezem, hogy ez kifeküdt. Ez velem van. De halljátok, hogy milyen érdekesen, tehát platin. Na, ilyen érdekesen érdekes hangot adnak ki a botok, amikor meghalnak. Ez így tök jó, meg így furcsa. Nekem bejön. Ó, falon át hedes, szép. Na és ott az 5-ös. Na, mindegy. Tetszett a videó, like és sub. Sziasztok. Remélem tetszett.